Legendás zenekar, a Steppenwolf együttes gondoskodott, így mondják? Így mondják. Én annyira szelíd motoros vagyok, hogy rá se ülök. Azt kezeket tanultam biciklizni, és láttam a motorversenyeken, hogy mindig bedőlnek a motorversenyzők a kanyarba. Igen. És engem tanítottak biciklizni, én nagyon fiatal voltam, olyan 20-valány éves lehettem. És gondoltam, hogy azt, amit én láttam, Agostini, meg ilyen nagyság világbajnokat, és én is bedőltem háromszor, négyszer, ilyen murvás kanyarban. És a Veszprémi kórházban annyira helyesen viselkedtem utána. Úgyhogy menjen erre a Harley Davidson találkozóra az Ernő. Az menjen. Jaj, Ernő! Mi van, Ernőke? Be van sütve a feje? Hogy? Be van sütve a feje? Igen, mert vendégek jönnek. Erőt eszembe... Az Aurora cirkáló, így a választéknál. Így. Ez betonnal van megcsinálva. Vendégek jönnek, csak az az igazság, hogy én meg azt olvastam, Ernőtött eszembe, képzeld egy Jucus, hogy bankokban ezt lehetne használni nála. De csak várjál, hát arról volt szó, hogy Harley Davidson botoros találkozó. Nem voltam benne, én kim voltam? Akkor meg minek hallgatózik? Minek hallgatózik? Együtt vagyunk az asszonnyal. Az én asszonyommal, bocsánat. Csak el akartam nektek mesélni, hogy annak a... Te meg ne közelíts. Na várjál már. Hogy ott a film, ami készült. Pál, ne ül át a helyén. Ne, hogy ne át. A szobába, úgy értem. Ja? Hogy a Szelíd Motorosok című filmet, amit csak abban három magyar is volt benne. Láttam, és az egyik motorbicikli. Ilyen volt, és az magyar volt. Viszont elnörült eszembe, hogy itthon van, hogy bankokban például elefánt ürülékből, Ernő. Az én vagyok. Le vagyok én csak szarva, szóval elefánt ürülékből. Igen. Mindenféle műtyűrt, művilágot, meg ilyeneket lehet csinálni. Az nagyon jó, mert hol? Már együtt van vele az illat is, tőled. Bankokban nem ezért járnak az emberek. Hát mi? Hát, csomó nevezetesség van bankokban. Én voltam Pataján. Én is voltam. Te is voltál? Én is előtt, igen. Ott szerelmes lettem egy csodálatosan szép brazil énekesnőbe. Össze is hoztak minket, és kézeljétek el, hogy ekkora fityje volt a srác. Ugyanis Pataja az a hely, ahol soha nem lehet tudni, hogy valaki férfi vagy nő. Ez hát például magánál az... Ernő, ez... Én úgy mentem oda, mint férfi. Hát nem úgy jöttem. De... Gyerekek! Én olyan izgalomba vagyok. Igen, itt vannak majd mindjárt a vendégeink, ugye, akiket meghívtam. Melyik? A Váncsa. Jaj! Hát ki az? Álljon föl a halál ezekre, mit állok föl. Jaj, a Verebestyó! Azért... Tessék mondani, Orbán Viktorék itt laknak. Egyen följebb. Azért... Jöjjön be. Jöjjön be, Rebes úr. Hoztam virág. Művirág. Akkor ez elefánt ürülékből lesz. Nekünk semmi. Jaj. Hát ha mindegyik ilyen bunkó lesz, már nem örülök, hogy megjön. Rondaság. Tessétek le. Pont olyan, mint hát a tévében. Azt nem lehet pont megenni. De minden igazi? Majdnem. Verebes úr maga... Én például igazi vagyok, esküszöm. Megyünk a másik szobába. Verebes úr maga a vallására nézve hollandi? Már hogy annyit bolyunk, hát foglaljon helyet. Nálunk. Vigyük oda, igen? Hát én ezt oda viszem. Pál, beszélgessen. Ebből lesz valami nagy sértődés, mert én még csak le tudok ülni, de ha megjön mindenki, te már nem nagyon fogsz. Végre, itt jól érzem magam. Ne haragudj, de takarni fogok. Jaj, de jó.
Egy rövid. Otthon is így. Ilyen nagy trakta lesz? Hát más nincs, úgyhogy ez is csak kellék. Havas jön. Én nagyon havas, havas Henrik, igen. Nagyon szépen be szeretném így egyszer közelről látni. Valami innivaló, Terebes úr? Igen. Nincs semmi, csak kérdeztem, hogy valamit... De van valami, nincs. Ne vicceljetek már, hát kell, hova hogy kell legyen. Mennem, hát én egy jó házi asszony vagyok papíron. Palika! Na ugye. Palika ma volt az urológián. És mi vettük, Jucus, mert ez baromi gusztustalan. Ha hiszitek, ha nem, idáig ér a sor, a Medgyessy Péter a kongresszusi beszédét a téren dedikálja. Jaj, itt vannak bögrék. Na jó van, gyerekek. Innentől kezdve ne beszéljünk, együnk egy kis. Ez a, lesz ez ma? Nem lesz ez a... Ez a... Ki? Tudod, ami az a b***i szokott lenni, az a szar. Ki? Mi? A játszó az a b***i szokott a szar. Az a heti hetes vagy mi? Engem a kokó speciál jobban érdekel, de... Meg a Lujzaváros. De az ma törölték. Milyen törölték? Lujzaváros! Hova törölték? Dohányozni szabad? Nem. Jaj, nem. Idesérve. Zongorázni szabad, nem, dohányozni. Egy normális körülmények között lehetne, csak a Jucus terhes tőlem. Na, tessék, miket dohány. Vagy én vagyok neki. Így ülünk mi? Nem. Nem, nem így. Csak addig, amíg nem jaj, jön. Jaj, ki? Tessék. Na lehet találni. Hármat találhatsz. Jaj, farkasház. Jó napot kívánok! Tessék, kérdés! Albérlőnk! Albérlőnk! Maguk nem tapsolnak? Én a belépek egy lakásba, tapsolni szoktak nekem. Én ma Jucus szájon vágom, hogy megcsopolt a magát. Tapsolni, hát örülni nem kell az. Lehet nyugodtan. Kis tányérni. Istenem, kis tányér már. Azt mondták az RTL-ben nekem, hogy itt van három örült heti hetes sajunk, és dedikálni kell neki. Mi? Most az merre fogsz állni? Csak azért van az a nagy tényleg van miatt. Tányér. De hova lehet itt leülni? Hát itt a szőnyeg például, de hát amíg nem jön jobb vendég, oda, tessék oda ide talán. Hova? Ide. Egyelőre nyugodtan. Oda is. Tessék. De én nem vagyok kint a politikus. Melletted fog aludni a havas, majd meglátod milyen hely. Jucus, megint jönnek, kopogtatnak. Jaj, de nem is hallottam. Én sem, mert nem kopogtatott a gyerek. Hát a játszó! Szívem között, hadd öleljem meg! Komolyan mondom, Jucus, olyan vagy, mint a hóférke a hét törpébe, ha mindenkit végig csókolsz. Hát. Igen. Engem csak... Senkiből se lesz királyfi, ez a baj. Engem nem csókolt meg, csak úgy benyomott a mellei közé. Ez mi, ne haragudj, rózsafüzér, vagy mi van a... Nem. Ez mi, nagyot hallunk? Ő egy felső nagyot... ember, látod? Már süketülök is. Tokás vagyok, csúnya, előre áll a felső fogsorom, és süket vagyok. Akkor ő ez a jáksó. Hát... És még álmos is vagyok, mert éjjel fél egyig álltam sorba a Vörösmarty téren, hogy Orbán Viktor nekem is dedikáljon már egyet a könyvéből. Sikerül? Igen. Boldog ember. Tessék! Van? Ez a... Jaj, valaki! Hol tartasz? A végét nem mondd el. Havas! Havas! Várom, hogy a kicsi huszár helye kínálja. Hát arra várhatom.
tisztára olyan, mint a tévében, nem? Ez csak, a mancsa. Csak talán még kellemetlenebb így. Végre úgy ülhetsz, mint a napkeltében annak idején, mi? Havas úr, bármit tessék fogyasztani. Nektek az... nincs ebből? Nincs. Még add ide, hadd fogjam meg legalább. Is... Én nem is veszem meg, mert én hallottam. Képzeljétek el, hogy csütörtök délután jelent meg, Orbán Viktor dedikálta, rengeteg ember állt a Váci utcán, és mindenkinél már ott volt a könyv, nyomdászok lehettek. Azt mondjam, hogy igaz, azt igaz. Micsoda? Kiadja a Püski könyves, a Magyar Rádió Dinasztia könyves, ez a Magyar Királyság alapításának 1001. esztendejében. Adod a havasta? Vedd le a borítót, havas. Király kezében másképp néz ki. Hát. Mi ez a katonás tempó, hogy vedd el, nyisd ki. Ajaj. Hát kötözködnek, de jó ez így. Jó lesz, mint a kokónek meglátja. Hasonlítsd össze ezzel a szöveggel. A Magyar Királyság alapításának 1001. esztendejében. A Magyar Királyság 1001. esztendejében. Kimaradt az alapítás. Akkor ez most mi? Az, hogy ez, ez hát, sima, hogy azóta királyság van, csak mi ez nem ez sima elbaszás. Nem nagy királyság. Mi van? Nem nagy királyság. János kis maga, királyság. Maga pironkodik? Én pironkodom már, mi a lakásunkban ilyet nem szoktunk. Nem szoktunk. Éljék meg a havas urat, hogy bárhol egy mondatot olvasson fel belőle. Havas úr, megkérlek, hogy bárhol. Hát, ha lehetne, akkor talán kinn az utcán. Felolvasok egy mondatot, tényleg találomra ütöttem fel. Ha úgy tetszik, az őshonos vajdasági szerbek és az őshonos vajdasági magyarok együttélése szinte felhőtlen volt, és ez a viszony most ezekben a nehéz időkben és a körülményekhez képest még mindig elfogadható. Elég. Igen. Most legyen szíves, havas úr, a negyedik oldalon, itt ezt a négy sort legyen szíves, olvassa fel. Találomra. Valamennyi kiadói és szerzői jog fenntartva felkiáltójel, az elektronikus jogok is, az nyilván az internetre vonatkozik. A kiadvány engedély nélkül bármely technikájú másolása, sokszorosítása, a könyvből részletek, illusztrációk közlése fizetőközönség előtti, vagy elektronikus médiában való felolvasása, anyám, a hazai és nemzetközi szerzőjogokba ütközik. Anya, megyek a sitre. Mama! Picit így a kezet így össze. Mama, készítsd a fehér neműt. Nem az idéztem belőle. Azt mondja, fizetni kell érte. Nem. Ezért is. Nem akartok kimenni az erkélyre inkább ezzel, mert le is lehet ugrani rögtön. Naphírét most közlöm veletek. Már aki... Grespik László azt mondja, hogy minden pert elveszít. Azt mondja, így van, én minden pert elveszítek. Neked is megvan. Azt én mondja, szerintem mind a 108 peremet el fogjuk veszíteni. Még csak 50-et veszítem. De 108 per van, és mindet el fogja veszíteni. Őt ez nem érdekli. Ez egy ilyen ember. De azt is mondja, hogy mostanában nem foglalkoznak annyit önnel a heti hetesben, mert ezt válaszolja, rájöttek, hogy emberükre találtak, mert én nem adom fel. Az ügyvédeik minden bizonnyal azt tanácsolták nekik, hogy jobb lesz vigyázni a kijelentéseikkel. Olimpiára visszatérve, ma egész nap államvizsga volt, és egy fiú, a szakdolgozat arról szólt, hogy Debrecen és környéke idegenforgalmi PR-jét hogyan lehetne fejleszteni. És Réz András, az államvizsga bizottság elnöke rákérdezett, ha most lenne az olimpia, volna elképzelése? Gyerek így ül, de most komolyan. Azt olyan rész, mondjon már valamit. Azt mondja, képzel maga elé, olimpia, Budapest, megjönnek Amerikából, Ausztráliából, és akkor vége a versenynek mondjuk, amit meg... És akkor mit kérne? Azt mondja neki a rész, esetleg nem lehetne ott Debrecen környéken programot? Azt mondja, az Isten áldja már meg, hát gondolkodjon. Azt mondja, semmi nem jut eszembe. Hát nem az volna a cél, hogy Budapest után elmenjenek és Gulyát nézzenek, meg Civisvárot. Azt mondja, három nap után már kinek volna kedve Magyarországon maradni. Na, becsületsz a holnap. Ha olimpia lesz, akkor kell nyelveket tudni? Kell. Én kaptam Halsányi Henriktől egy e-mailt,
Azt mi az elmúlt szombati adásban Farkasházival a kollégáinak vett képek kapcsán a hundertwasser-t forró víznek fordította. Tudom, a kézi szótában a hundert, a 100 plusz wasser víz, tehát a helyes fordítás 100 víz. Na most én a... Mi be akartunk írni, bocsánat, a palikával. Csak ő nem tud írni, igen. De ott van az a süket sztálin, a bajolime miatt fordítottam így, hogy mert a hundertwasser-t eredetileg Stowasser-nek hívták, csak nem akarta, hogy orosz, német legyen. És ezért lefordított a hundertwasser, és gondoltam, hogy úgy egyszerűbb, hogy a 100 fokos víz, az forró víz, hogy így mondom a bajornak. Igen, köszönöm szépen. Ismeri a bajor? Kedvenc színész. Nem, de hát én rengeteget gondolkoztam azóta is ezen. Miről volt? Most lóz, nem tudom. Olvasnék újságból. Jó? Mondja, Laci, mondja, valamit. Bevett szokás, hogy akire az utcán tör rá a szükség, beszalad valamelyik gyors étterembe, és az ottani WC-t használja. Nem bevett, az kivett szokás. A turistáknak sincs sok más lehetőségük. Tölgyesi László, az illemhelyeket működtető Illnet KHT ügyvezetője elmondta, hogy az emberek inkább beosonnak, csak ne kelljen fizetni. Én már voltam a bajoron néhányszor egy ilyen estitalozás után. Te azt hiszed, hogy a keresve egy mellékeiséget. Ó, valóban! Neki egy fasor, tudod mi egy fasor neki? Az közvécék sorozata. Erre egyébként elmesélek egy történetet. Kézzelik-e, van egy kis házikom egy faluba, és van egy terasz, ugye semmi, egy ilyen egyszerű beton terasz, és hát valóban kihasználva ezt... Még járólap sincs. Így van, pici úszások. Ne arra, úgyhogy a szabadba vágtam különben. Hogy oda-oldalról kimegy az ember, ugye, az... Olyan jó érzés a természet lágy ölén elkövetni ezt a kis csekélységet, ami hát ugye nálam. Igen. És általában úgy szoktuk... Nehogy nincs WC se a házban? Hogy? WC. Te is föl vagy írva? És a... Képzeljék, hát én ugye... De van egyébként egy tuja közvetlenül a veranda mellett. Múltkor kérdezem az Ildit, a párját. Mondom, ide jár a kutya, azt mondja, az Imre-nek ez van legközelebb. Majd nekem elmondja pár, ne törődjön. És az a lényeg, hogy... És oda járt túljázni? Egyébként ez tényleg értelme volt, mert ez így fogják meg. Parancsolsz? Oda járt túljázni? Életben nem mesélem akkor ezt el. Na, az a hanoveri túlja, amiről te beszélsz, más történet. Na mondja. Na elmesél. És akkor egy ilyen este megyek oda az én kis helyemre, és általában úgy szoktunk, már bocsánat, hogy így tényleg így, úgy szokt így, tehát nem itt van, hanem, de hát mondjuk azt nem. Én állok itt a házfalnál, mert az az én kis pázsitom ott lem, és itt szokott állni mellettem a kós. Na most várjál! És egyik nap úgy alakult, hogy én kerültem erre a szélébe, és ide a kós. Mire azt mondta a kós, takarodj a helyemről! Mi legyen otthon? Hihetetlen. Szabadi Bélát olvasom, kizárt a soraiból. Jó hír. A Kisgazda párt parlamenti frakciója. Szabadi újságíróknak elmondta, hogy a frakció nem vette figyelembe az ártatlanság vélelmét. Szentgyörgyvölgyi Péter, a képviselőcsoport vezetője viszont úgy nyilatkozott, hogy a kizárással el szeretné kerülni még a látszatát is, hogy Kisgazda vezető közül bárki bűncselekménnyel gyanúsítható legyen. De ez olyan hülyesség, hát nem kizárták, hát nem előtte csinálta, meg utána csinálja a bajt, hanem az alatt. Hát olyan mindegy, hogy már kizárják. Ezt olvastátok, olyan jó bulik voltak, például a kazincbalcikai tüzép kapott pénzt a tejipar fejlesztésére. Kormos tej, van olyan. És 1 millió forint volt egy oldal, ha írtál egy tanulmányt, ilyen tanulmányok voltak, hogy a Jupiter bolygó hatása az évelő növényekre. Meg a marhákra, akik ezt beszopták. Azt itt azt mondja, a Szentgyörgyvölgyi Péter... Jutus, mindent elolvas. Igen, mindent, de ne haragudj. Dehogy is. Ha valami agynak kell lenni már a családban. Azt mondja, ha a képviselőcsoport bármely tagjára korrupciónak csak az árnyéka is rávetül, azt ki kell zárni. De hát nem kell férni az FKP-nek, annyira sötét már, hogy ott már nincsen árnyék. Mm.
nem tudom, hogy kikre vetült árnyék eddig, de azért én várom a Torgyán házas pár mentelmi jogának a felfüggesztését is a magam módján. És mellesleg, Isten bocsássa meg, ami minden történt például ebben a minisztériumban, hogy ez szabad-e felelős vagy nem, hát ezt azért valakik hagyták. Egyszer voltam a Miskolci börtönben, a parancsnok a irodájában volt. Mit lakó? A parancsnok irodájában volt egy nagy tábla, és a zárkák föl voltak tüntetve, tehát felrajzolva, és minden zárkához különböző színű korongok, ilyen tapadó korongok voltak feltéve, és elmagyarázta, hogy a sárga az első elkövető, a piros az sokszoros visszaeső, a harmadik erőszakos cselekmény elkövetője. És mondom, nyilván ez azért van, hogy egy sokszoros visszaeső mellé ne kerüljön egy fiatalkorú. És mondom, ezt betartják? Azt mondja, de hogy tartjuk be? Csak ezt szoktuk mutatni a vendégeknek. Most arra gondoltam, hogy akkor ez fiatalkorú, erőszakos, első elkövető FKGP. Külön szekciójuk lesz. Én kérek még inni. Adja? Mit kérsz? Inni. De mit ittál? Addig felolvasom a... Parancsnok. Hát szarom a hírek, kérek inni. De viccet akarok felolvasni. Köszönöm. Én is kérek szépen. Nem olvasom. Halacs is kérjük. Bocsánat, odaadom. Nagyon kedves. Kicsi huszár, egy pohárral ugorjál. Boldogan, drágám! Mindjárt. Na jó, olvasom a viccemet. Nincs valami nagyon koszos pohár? Akkor is olvasom. Pedig nem de ha nincsen már pohár, akkor van még, hátul van. Bögre. De van. Pohár van már, csak narancslé nincs több. Olyanok vagyunk, mint egy büfé. Addig olvasom, jó? Almalé van. A primás elhatározza, hogy felvételét kéri a kisgazda pártba. El is megy a felvételi beszélgetése, de néhány perc múlva újra a folyosón van. Kéri tőle a barátja, na Gazsi, sikerült a felvételi? Sajnos te, azt mondták, nem lehetett pártok, mert a régi rendszerben bazse váltam a kommunistáknak. És miért nem tagadtad le? Nem lehetett, ott ültek a bizottságban. Én eszem lassan lefekszem. Erdőkém, meddig maradni. Ne add fel! Ide még egyszer egy dolog bejön. Dimitrov! Szerintem most annyi idő van, én láttam, hogy van itt egy zsebrádió, és híreket fognak mondani. Jaj, ne! Nem hallgatjuk meg? Nem. Miért? Ne hallgassuk. Az nem egy villanyborotva, ne arra úgy mondjuk. De ezt is, ami zenét. Azt hittem, hogy egy villanyborotva. Hát, ha bemondják. De röhögnék, ha én jönnék be rajta. Kiderülne, hogy te itt is felvételről mész, Laci. Én egész nap otthon felvételről dugok. Emellett igyekszik rávinni a többi tagállamot, hogy a belépést követően azonnal nyissák meg munkaerőpiacot. Úgy érzem magam, hogy 56-ban, nem? Most... Te hallasz valamit, Tisza? Mert a... Zavarják az adást. Mert Danubius nem recseg. Szabad Európa. Demszki lemondott. Bankói vagy? A dalok címe az elhangzás sorrendjében. Ez már más. De ebből te kialudtad? Most a dalok címét előtte nem? Mondta. Mondta? Előtte mondta, hogy a Demszki lemondott. Ja. Csütörtök reggel az újságban az jelent meg, hogy az SZDSZ sajtóirodája azt mondta, hogy Demszki nem foglalkozik a lemondás gondolatával. Csütörtök délelőtt lemondott akkor. Gondolkodás nélkül ezek. A másik újságnak pedig azt mondta, azt hiszem a Magyar Hírlap keresett telefonon, és azt mondta, hogy most alkalmatlan az időpont. Az jutott eszembe, hogy Zsanán csináltunk rádiókabarit, pontosabban akartunk csinálni, és a nehézipari minisztériumot kellett megkérni, amikor Zsanán kitölt a gáz. Zsana egy falu, akiről soha senki igen, nem hallott. Igen, ez volt a híres zsanai gázkitörés. Igen, és akkor azt mondták, hogy nem időszerű. És azon gondolkodtuk, hogy az elmúlt 1000 évben soha nem történt semmi Zsanán ezen kívül, a gázkitörésen kívül, hogyha most nem időszerű, akkor mikor menjünk oda legközelebb? Gimóti azt mondta, hogy... Nem érdekel. De azt mondta Demszkiről, hogy ő tudta, hogy ez tiszavirág életű elnökösködés lesz. A Gimóti ezt tudta? És magáról mit tud? Szegény.
Na szóval, a Barátok közcímű sorozatból hamarosan búcsúzik Berényi Ákos, aki... Az is tálalja. Azt a betyár mindent! Tényleg? Azt kiadom sem. Tegyük ki a fekete zászlót. Akit Somorjai Tibor alakít. Tudod, melyik a legfőbb? Fingol! Somorjai... Biztos, hogy én egy darabot nem láttam. De milyen érdekes, így csinált, és már láttam, hogy kinőtt a haja ideáig. Somorjai úgy gondolta, hogy ő többet ér, mint amennyit kap. A Somorjai a szerep? Nem, az a színész. Az a neve. Igen. Előrébb akar lépni a szakmában, érdekli a... szakmában? Ez olyan, mondanám én, érdekli a színészet, a szerkesztés... De! Legalább kíváncsiskodjon, hagyjad meg! A szerkesztés, a rendezés. Édes szívem. Ez egy polihisztor lesz. Az lesz. A Barátok közt munkatársai készítői próbálták meggyőzni Somorjait, de ő hajthatatlan maradt, így aztán az eredeti foglalkozására nézve kőfaragó Somorjait... Na, annak jó! Annak jó! Sűrű halomba a köveket. És már van kitüntetés, mert sír, sírköves. A vége az, hogy a forgatókönyvírók kiírták a sorozatból. Ez a lényeg? Ez a lényeg. Az volt, hogy több pénz, én úgy olvasom, hogy több pénz követelt. Kért. Igen. Állam lennék kíváncsi, ha én is több pénzt követelnék az RTL-től, milyen halálnak halálával hallnék meg. Nem, mert sírkövesnek akkor. De ez óriási, hát hogy sírköves. Ugye, hogy szoktak valakit kirakni sorozatból, megölik, nem? Meg is ölik. Hát képzeld el, és akkor ingyen van egy sírköve neki. Legjobb üzlet. De hát neki eleve van már. Miért? Mert sírköves. De az lehet, hogy egy inzertet csinálnak oda, hogy ebben a sorozatban játszott Somorjai Tibor. Élt 40 másodpercet, hogy nem tudom. Oda lesz a halál oka, 2. Gázsi. Biztos mondták neki, hogy Somorjai, van egy jó meg egy rossz hírünk, egy felemeljük a gázsiát 2, csak egy részben, mert ott meg fog halni. Hogy a rejtő írt egy nagyszerű könyvet, a Detektív, a Cowboy és a Légió, ahol megírja, hogy hogy csinálták a japán kávéházban a konkurensek is ezeket a légiós regényeket. És az egyik pasi, ez Franco, hullánként kapta, azt hiszem 4 pengőt kapott hullánként. Ilyen folytatásos könyvet írt, és az egyik részben az összes szereplő elment egy hajókirándulásra. És közölte a szerkesztő, hogyha elsüllyed, a hajó egy fillért sem fog kapni. Kicsi reklám után kikapcsolunk a boxklubba a kis stadionba, és akkor bele tudnánk kukkantani, engem meg érdekel nagyon. Kuk. Jó? Hát is, minden helyzetből valamit ki lehet hozni. Értem. Most, ami azt illeti... Ami azt illeti, így lett a legtöbbet. Így. Hát gyerekek, tegnap láttátok volna, mert akkor életem... Én... Felvostud szól. Igen, nem volt fel. Neki a szerda egy jó napja, ezt én így. Na, a szerda, nekem meg az Orbán Viktornak. Nekünk ez egy jó napunk. Értem. Nem, a szerda akkor van, jó, hogyha vele kelnék és vele feküdnék. Az... Na jó. Fölléptem a Budai Park színpadon, és ugyanígy voltam fölöltözve, azzal a különbséggel, hogy mindez csipke volt. De hát ide nem mertem fölvenni közétek, mert... Nem fölvenni oroszlán... kell, Lucy, levenni? Oroszlán barlangban nem megyek. És ráadásul, amit a Kiki a fülemre mondott, abból egy büdös szót se értettem. Mi? Mert neki a fülében van egy ilyen dugaj, amivel belebeszélnek neki, mint a... De most azt mondta, hogy... De hova van? Jó, Kiki, úgy... De hova van be? Kikihez? Ezt se értettem, csak valami szmeg volt. Csak Kiki fülében van egy a kövér látszó. Kapjam be! Azt mondta? Azt mondja, igen! Nekem van egy... Ezt nem értem, miért kell ezt fülhallgatni? Ezért, hogy ezt elmondhassa. De ezt mondom én neked nyíltan is. Nagyon jó társaságban vagyunk mi a demokratában. Nincs, nem hoztátok el a demokratát? Nem hozta a fene, én csak elolvastam. Ezt, ahhoz nekem is van egy idézetem, én is kaptam egyet. A demokratához nekem van egy dokumentumom, ezt felolvasnál csak az első két sorát? Nem, de mondjuk el, hogy mi a demokrata. A demokratában... Egy lap.
jeles szerző. Hát azt nem mondanám, bocsánat. Ja, bocsánat, tényleg. Úgy néz ki. De, az egy újság, egy heti lap. Én kimegyek Mindesetre, azt hiszem. Ne arra. Viszel a demokratát, vigyél abban felsorolják a mit? Milyen címe? Jani! Kirekesztők! Ő kirekeszt éppen. Kirekesztők, és Rákosi Mátyás, Szálasi, Kumbéla, Havas Henrik, Farkasházi, Bajor, Helmádi, Gázolgyi. Jáksor nincs benne, azt hiszem. Mi? Ugye, hogy fáj? És én is benne vagyok, mint kirekesztő. Úgyhogy én látom magamat. Egészségedre! Lehúztad, János maga lehúzta a demokratát? Nem. Az MSZP kongresszusa egy jelölt közül Megyesi Pétert választotta a párt miniszterelnök jelöltjének. Hogy mi? De mi pont őt? Hát üt eszembe, van gyerekek. Így jött ki a lépés. Van rétesünk, buktánk nincs, csak van Megyes. Nem, kérlek. Aki. Tényleg van. Szóval Megyesi Péter, aki beszédét e szavakkal fejezte be. Jaj. Jézus kősziklának tekintette Pétert, akire felépítheti egyházát. Én nem vagyok kőszikla, még kőbányám sincs. De veletek együtt a bizalom kősziklájára felépíthetjük a jólét és szabadság Magyarországát. Négyen nem szavazták meg, és egyikük Tony Blair-re szavazott. De tényleg? Rá is lehetett egyébként? Nem tudom. Hogy legyen verseny, tehát, hogy ezt most komolyan mondod? Igen, igen. Mi le kellett írni a nevét? Egy, valaki Tony Blair-re szavazott. Beírta Tomi? Igen. Igen. Tomi. Nem Tomi. Tomi, tudom. Az a Tomi és Jerry. Jó van, na. Tahácsi lehetett. Én egyébként azóta gondolom, hogy a Megyesének komoly esélyei vannak, bármennyire ügyes a Fidesz PR-ja, és hihetetlen értenek a médiához. Amikor láttam, hogy megválasztották, ott körbeállták a régi kipróbált elvtársak, akik olyan csúnyán undorítóan megbuktak 98-ban, majd azt nyilatkozott a Megyesi, hogy két kampánystáb lesz, egy az övéké, egy meg külön nekem. Így lehet nyerni. Megyesiben egy fura van, hogy olyan európai. Olyan... Azért mondom, meg is mondta, egy, nem vagyok a szocialista párt tagja, kettő, ezek közül nem választok magam mellé senki. Hát aztán majd a többit meglátjuk, ugye? Na mert hogy a Fidesz múlt hétvégi frakcióülésén nagy sikert aratott Orbán Viktornak az MSZP kongresszusára utaló azon kijelentése, hogy az... Kik előtt tartott nagy sikert? Nem tudom, hogy az ellenfél idősebb... Hát én az osztálytársai előtt életem. Én mindenek előtt. Hogy az ellenfél... osztálytalálkozó volt? Majdnem, igen. Így felolvasnám. Hogy az ellenfél idő... Hagyjatok pogácsát. Hogy az ellenfél idősebb... Mi mit csináltál? Juci sütötte, a mi Jucink sütötte. Ezt én sütöttem. Mi magoztuk a Megyet. A túrót megküldték. Azt... Tényleg lehet tudni, hogy te sütötted, mert szép nagyok. Van a mazsolás. Az nem mazsola, az légy. Na, csak azért. Csak úgy beleszorulni. Azon kijelentése, hogy az ellenfél idősebb, mégis néha diákként viselkedik, ezért a Fidesznek kell meghatároznia a választási kampány témáit és hangulatát. Ez olyan, amikor Lekvár teszél a nagymamát, nem? A Rogán ki fog találni egy nagyszerű mondás szerintem. Azt fogja mondani rájuk, hogy diák múmia. Semmi újdonság nincsen. Hiszen az elmúlt három évnek a témáit és hangulatát is ők határozták meg, úgyhogy ehhez már hozzászoktam. Jaj, csak a... de amikor... Na mondjad, te már végre megszól, azt mondjál. Jó van már, csak azt akartam, hogy megint van Havas úrnak egy viccet direkt neki, hogy... Addig én veszek egy pogit, bocsánat. Ez nagyon rövid vicc, az ő tanár úr csókoljon meg. Nem lehet már, az sem teljesen szabályos, hogy itt a tanári asztalon dugunk. Kaptam egy levelet, így milyen szól. Hosszúságú? Szia, Henrik. Kell lesz nekünk, mint lónak a zab. Még így is, kicsit öregen, kicsit nagyképűen, kicsit rossz indulatúan. Nélküled a heti hetes nem az igazi. Sziporkázóan szellemes, tanulságos meseidet. Tátos szájjal hallgatjuk. Rohadjak, mert megfulladok esetben. Köszönöm.
Megalapítjuk a Havast Istenítő Klubot, melynek tagsági kritériuma egyetlen egy, 100 cm feletti mellbőség. Ádám, ott a te vagy az első férfi, az utolsó férfi, egyáltalán te vagy a férfi. Látom, ilyen alsó tagozatot. De az egyébként a feleséged is tudja, hogy te egy utolsó férfi vagy. Köszönöm be. Harry, tényleg egy kérdésem lenne, a bélyegekért mennyit fizettél? Egyébként annyit akarok hozzátenni, hogy a múltkor kicsi huszár hencegett a listákkal. Na most, hogyha megnézzük az eladási listákat, első helyen állt Havas Henrik interjú kötete, második helyen a Havas Henrikről szóló kötet, a hatodik helyen áll kicsi huszáról a Bajor Imi. De ez mi ez a poptarisznya, vagy milyen? Tehát annyi jelista van. Sajnos. Mondj egy hírt. Mondanék. Bara István, Friderikus Sándor, Mendrecki Károly és Szenes Andrea pályázik az MTV elnöki tisztségére. A hír bejelentése után a TV2 elnöke Pintér Dezső bejelentette, hogy Friderikus Sándor a továbbiakban műsorkészítőként nem szerepelhet a csatornán. Az utolsó szóba nem szerepelhet a csatornán. Neked a csatornával problémád. Igen. Szenes Andréát nem értem, hogy az hogy van hozzá arcberendezés, hogy még egyszer az oda menjen. Az arra, hogy miért ne lenne neki arcberendezés. A Kávási azt mondta... Lehet, hogy még ott felejtett valamit, azt még elviszi. De hát a Friderikus veszélyes precedens teremtene melyét hozzá, nem? Milyen? Hát a televízióhoz. Hát legalábbis szakmabeli, ez biztos. Ez azért nagyon ritka. Elmondom, hogy milyen... Egy nagy hiba van a Friderikusnak az elnökségével, hogyha sikerül neki, előbb lesz elnök, mint a Havas. Most, hogy így mondod, én még nem voltam tévé elnök. Ez annyira meglep. Meséltél már róla, de még nem voltál. Orbán Viktor az MCSEM fórumán egy kérdésre úgy válaszolt, hogy ha fenn akarjuk tartani a gazdasági növekedést, ahhoz nem lesz elég 10 millió magyar, tehát az előttünk álló néhány évben számításba kell vennünk több millió embert a szomszédos országokból is. Néhány napra rá azt mondta, hogy az általa említett 14 milliós munkaerőkapacitás félreértése adott okot, nem betelepítendő lakost jelent, pusztán a gazdaság jelenlegi ütemét fenntartó munkás kezet. Munkáskéz, olyan egyszerű, ki kell venni a zsebükből, azt kész, az lesz. Ezt így nem értitek. Mi nem értjük. Mert az egész sajtó félreértette, hogy itt 14 millió emberről van szó. Hát mit mondott? Mi? 14 millió munkáskéz. Az csak 7 millió. Megvonultva. És az így is van már. Amikor a Holcipől a Sonda Ipsos kimutatta, hogy 150 ezeren olvassák, akkor kicsinek találtuk ezt a számot, és úgy hirdettük a Holcipőt, hogy minden Holcipő 300 ezer kézben. A katalán bíróság gyorshajtás miatt pénzbírságra ítélt egy vak kerékpárost. Pont. Elolvastam, és ott az van, hogy ez egy tandem volt, és csak hátul ült a vak. Egy rohadt hírt nem lehet rendesen reagálni, mert kiderül, hogy te mindegyiket elolvasod, és az egyáltalán nem igaz, amit mi mondunk. Nálatok például kimegy a gyerekért, vagy mi van? Anda, ezeket olvasgatod, ezeket a híreket? Mi? A gyerek olvasja föl nekem. Ő mindent elolvas, ő meg mindenhol ott van. Ez a nagy dolog. És hogy ez egy versenyen történt. Ráadásul most őszintén mondom, mert nincs egy vakot fölültetek a Pirineusok egyik csúcsán egy biciklire, és így meglökik, abból gyorshajtás lesz. Én egész nyáron a Tour de France-ot fogom nézni. Ti mit csináltok? Úgy néz ki, mi nem. Egész nyáron nem. Azt tudod, micsoda a Tour de France? Nem, életemben nem hallottam róla. Erről meg a Paris. Rengeteg biciklista van. Szeretesd meg velem a Tour de France, mondd. Elmondom, ha elmész Franciaországba autóval és autópályán mész, akkor semmit nem látsz, csak autópályát meg benzinkutat. Ha nézed a Tour de France-at és a szemedet máshová fókuszálod, akkor mögötte van egész Franciaország. Az összes faluba végigbicikliznek. Az milyen izgalmas. Nagyon szép ország.
És akkor te hogy nézed ezt, hogy nézd a bicikli, és azt mondta, hogy szerintem ott a bal kettes házba tuti kettyintenek. Mert az, abban van valami érdekes, de a maga a biciklizésben, hát mi? Mondjuk, bemész egy elmegyógyintézetbe, és valaki Napóleonnak képzeli magát, megkérdezed tőle, hogy miért képzeli Napóleonnak magát? Nem. Akkor őt miért nem hagyod békébe? Pistuka, drága! Pistuka! De azt gondolod, hogy fél Európa hülye, aki a Tour de France-szal foglalkozik? Például tudod, milyen... Tudod, milyen klassz dolog... Aki azt nézi, az hülye. Elküldenek a Tour de France-ba téged. Ők én rám mondják, hogy hülye vagyok, de nem nézem. Én meg rájuk mondom, hogy hülyék, hogy nézzük. De tényleg én, aki imádom a sportot, de hát most egy dolgot mondj meg ebbe, hogy ezt látod. Itt vannak a magának, a fogának, a csávónak, és néha iszik egy kis vizet. Milyen? De van, hogy hátulról mutatják. Dögöljön meg ott, ahol van. De például annak a szerencsétlennek végig kell menni egy országúton, és mindenki előtte áll, és az utolsó pillanatban ugrik félre. Az, hogyha belemegy a tömeg, az igen, az. Vagy ott esik, aztán elhalt. A Forma 1-en jobb az. Hülyeség, mert ő is azt várja a Forma 1-en is, hogy összeütközzenek, leesik. De azt utána megmutatják a híradóba külön nekem. Azt én meg is nézem. De ezért nézni órákig ezt a híradót, tényleg baromság. Na ezt meséltem neked, emlékszel, hogy ez miért volt? A Tulmai csúcs az az egyik legnagyobb a Pireneusokban. Nem van. És fölment az egész mezőny, és a... Alkabban a Herik elaludt. És a csúcson mindenki kapott egy újságot, ilyen palimacsot, meg ilyeneket. Ágyaznál meg nekem. És azt közben olvasták? Na, és én egy órán keresztül gondolkodtam, hogy ezek milyen művelt emberek, hogy verseny közben olvastak, hogy miért kapták azt a sok újságot a csúcson? Legyezték. Mert nem volt WC-papír. Nem, lefelé 70-nel tépnek, marha hideg van, és ide betették az ingük alá. Ezt találom. Júj, de érdekes! Várjál már ezt tényleg beszéljük meg. Amerikából az Attilával hoztunk meg a Bencivel haza egy golfütőt. Amerikából Attilával. És hoztunk 50 golflabdát. Már nem csak racsó, már az a betűt se tudja. És 50 golflabdát hoztunk. Minek? Jó vásár volt. Kimentünk a hajógyári szigetre, és egy fél óvában nem volt labdák. De ütőt is vittetek, vagy csak dobáltál? Így volt egy magyar úr, de viszont élmény, az élmény, tudod? Nem az volt, hogy földobtátok, és az agyaggalamb lövök meg? Hogy a rófaszban van ennyi időd, hogy te golfozz az Óbudai szigeten, 30 labdát elröpíts? Az mikor tér be? Mikor csinál? Futballmeccsre jár, lóversenyre, kiállításra, koncertre, hogy fér bele? Most tudod, mit mondok? Bocsássak. És még ír borzalmasak az újságban. Azt mondta, hogy kérdeztem tőle, jössz ki a kokóra? Azt mondja, megyek. Azt mondja, csak előtte kimegyek még egy koncertre, mert az ott van a kis stadion mellett. Azt mondja. Még előtte egy. Hát az apokaliptika, nem tudjátok ki? Nem, de mindegy, nem érde. Biztos valami szarzenekar, nem érde. Az négy fincsellista, akik... Nem is nem tovább. Négy fincsellista, én. Metallicát játszanak, heavy metallicát. Óriás. Na de csend! Majd meséld el miért. Finek! Ez nem akármilyen. Várj, ezek nem a norvégok, akiket te is szeretsz, ezek a finek. Nevetni fogsz, az egyikük a Mimi Bonójával játszik. Ez már tíz. Még mindig jobb, mint a fordítva. De tiszta Henrik már, nem? Már olyanokat talál ki, a Mimi vonójában jár, hogy nagyon mondjuk. A Mimi ugyanis eredeti foglalkozását tekintett, amíg nem kellett a szegénynek feleségének lenni, addig őt valódi és nagyon komoly hegedűk, egész család hegedűkészítők voltak. Nagyon rangos. És hegedű. Volt egy finn tanulón az apjánál, aki hazavitte a Mimi vonóját, és odaadta Helsinkibe az egyik csellistának. Ugyanis a te vonódban nem tudott volna semmit csinálni. És a Bence, a Mimi születésnapjára, az a fiam, a Bence,
Vett egy már tudjuk az egész család, nagybácsikat még nem ismerjük. Én a valót még nem ismertem. De most a szenyórát ismerjük, anyádat ismerjük, Mimi, Bence, Attila, te. Igen. Még a Herendi vonalat is ismerjük. De nem, és vett egy CD-t a Bence, és otthon megnézte, és ott voltak a hangszerek eredete, és az egyik csellista egy Benedek vonóval játszik. Anyám vonója. Megismertem. Most honnan lehet tudni? Rajta van a CD, behozom. Most nem, majd a szezon... CD-m van benne, hogy milyen vonóval játszik. Igen, igen. Tényleg? Teddy, ez egy nagyon nagy ötlet. Én ma este hazamegyek, megböknek, azt mondja, Imi, lesz valami? Nem lehet, a Teddy elvitte a vonómat. Szabadnak, szabadnak. Jó ötlet, köszi. Megvan a véleményed? Jobb, mint a vonó. Henrik, megvan a véleményed rólunk? Meg, meg. De azért a pénzt majd fölveszed, tudod. De Henrik, nem akarsz hazamenni még? Csak kérdezem, mert lassan már... Meddig maradtok úgy egyáltalán? Van még hír, Laci? Feleségem mindig mondja a vendégségre, legalább csinálj úgy, mintha jól éreznéd magad. Csak ez áll a f***szomon. De nem próbálj. Nekem volt egy... Finom ember! Az a tanártipus. Nekem... Mutatkozok valamit? Igen. Na figyelj! És ki fog ugrani? Nem. Nem? Figyelj, ez a negyedik emelet. Mondja valaki, hogy nem tudok repülni. Nagy dolog a színház. Én azt hiszem, szeptemberig nem hívunk vendégeket, jó? Ezzel most letudtuk. Mi esett le, Laci? Én is eszem egy kis meggyest, mert elég volt. Elfogyott? Nem, csak egy fogom. Ez vagy az életszínvonalad, vagy a heréd. Ez a kettő, ami lehet. Mi a fogom? Mit kérek vele? Hát tudok neked segíteni, nem, egy édes Jászló. De miért itt keresed? Amit te keresel, az a kanálisban van. Nem, ott van. De, az. Az a hír, amit a végére kell mondani? Nem. Ne örülj még annyira azért. Miért? Na mi van? Mert nem mondja egy hírt a végére, hogy egész nyáron arra írjanak bögréket, vagy nem Elvette a papíromat. Tessék, Laci. Az aljas, megvan tessék, már. Egyen meg a szép szíve. Köszönöm. Szomszédból kívül. Nem, úgyis ide jöttem volna. Nem ezt kerestem, de jó. Nem kérnek belőle, mert nem jó, csak kérnek. Ne hülyéskedj már, gondoltam haza. Adjál, persze. Hát ezek nem érdemlik meg, akiket mi hívtunk. Tessék. Ugye azt játszottad? Olyan ritmusérzéke van, véletlenül se lépne rá. Már. Menjünk be a jó fülesre. Laci, ezt is szarul csinálod, de ha már választani lehet, miért nem maradt a zongorában? Mert hamis. Ez van a CD-den? Ez a Jáksó, hát menni egyik még se furuljázhatok fiú létemre. A kereszténydemokrata néppárt az addigi főtitkárt Bartók Tivadart választotta elnökségére. Ez már Bartók volt? Bocsánat. Bartók Tivadar. Varga László szerint a Gici György által vezetett... Agonizál a nyelv, hogy... Együtt forgatjuk ezt a pasikat. Volt egy olyan hír, hogy azt mondta a Medgyesi, hogy ugye lehet politizálni a Kodállyal, meg a Adival. Volt egy ilyen hír, ezt nem olvastam? Eddig nem. Hát én amíg olvastam. Én nem voltam, nem volt. Hát mondjad, én megmondom. Lehet politizálni. Nem csak arra gondolom, hogy Medgyesi azt mondta, hogy lehet úgy is politizálni, hogy Adi, vagy lehet, hogy nem a Medgyesi, hanem a Jánosi mondta. Talán azt mondta. Lehet, hogy száz, hogy mindegy, ma olvastam. Adi Endre, József Attila és Kodály Zoltán. És mondtam, hát a Kodály Zoltán már MSZP nem nagyon tud politizálni, mert ugye a Hári János már foglalt. És a Székely Fodó is. A kereszténydemokrata... Hadd mondjam, mert a Lukácsba járt.
nagyon sokáig, nem tudom, azt tudjátok-e, és egyszer a Greguzzo... Hát sokáig, amíg élt. Hát nem, már előbb abba hagytam, mert egyszer a már nem az életet, hanem a lyukásba járás. Mindig korán reggel, és a Greguzzo volt egy átmutott éjszak után halál részegen ott ült, és jött a Kodály, aki mindenki mester, és akkor a Greguzzo így ült, és azt mondta, Hubaikám, kilóg a töke! És soha többet nem jött a Kodály. A kereszténydemokrata néppárt az... Azt hallottam valaki, azt hitt a Kodályról, hogy a keresztneve az, hogy módszer. Keresztneve? Igen. Módszer. Kodály módszer. Ja. Kodály módszer. Mint nekem a 620. Hát én egyébként a Kodály módszer alapján... Ha most szolmizálni fognak, főbe lövöm magam. Kodály módszer számomra, mint csoda, fiatal nőt kell elvenni feleségül. Olyan feszült vagyok. Hát ne viccelj! Ki mi volt? Akkor elnök Barbara nevű lányát is tiltott alkoholfogyasztáson kapták. Ki? Bartók hát, mert a másikat is már korábban. Két tök egyforma lány. A fiatal lány, tessék, ikrek, hát attól egyformák. A fiatal lány Bartókkal. A fiatal lány már a tárgyaláson is túl van. Büntetése 8 órányi közhasznú munka, $100 büntetés, és kötelezően részt kell vennie egy előadáson, ahol megismerkedhet az alkohol káros hatásaival. A közhasznú munka után a legjobb berukni. Hú, azt nagyon berúgtam. Én azt hiszem, ha elmennek, iszunk egyet, ugye? Majd, ha elmennek. Hogy Amerikában 21 éves korig nem lehet inni. Ott hát 20, de hogy bírtad volna te ki az első 21 éve? Hát nem nő föl. Hát akkor ki? Ezért születtél te ide. Nekünk, miért körömnek. Lehet inni 21 éves korig? Mert nem lehet inni. Ja, apád hát megveszi a söröket, hazaviszi, és te otthon nem ijad. Egy margarita koktélt ittak. Olvastam. A buslányok. Olvastam. Ez nem a Bartók lányok? Á, már rég. A Gici lemondott, és a busét bepiáltak. Juci mindent tud a házból. Na. Idegileg ki vagyunk. Na, mi a helyzet? Azt, hogy amennyiben véletlenül valaki velünk együtt a kokómesre készülne... Na. Igen. Igen. Akkor... Nagy jó szórakozást kívánok ahhoz is, de el szeretnék valamit mondani, azt, hogy csak egy rövid időre köszönünk el önöktől, hiszen... Erre egy ígéretük is. Megijedtetek. Mi is folytatjuk? Hát, hogy maradtok. Nem magyarul. Folytatjuk vagy... szeptemberben. A legközelebbi adás tehát szeptember 1-jére várható.